Yeah. Yeah. Ezeket enda. Yeah. Hát nem is tudom, hol kezdjem. Most egy idézetet mondanék, de nem tudok, mert általában mindig belebukok, próbálok idézgetni, de nem megy ez nekem. Azért figyelj, mert most idézek egyet. Habár fölül a gája, habár alul mi van? Na mindegy, megint elbuktam. Napraforgó mezőn nemrég gazdákkal jártam, majd a napraforgó helyett gazra találtam. Azt hittem, hogy az is napraforgó, és a gazdák helyre raktak. Azt is csak úgy mondom, Strasbourgba mentem. Egyből 2 kamu gazda lett mellettem, ők kigazolták, hogy ott voltam, ők kísérgettek, hogy mi hol van. Egy Fideszes sem láttam, nem is hallottam, pedig a nagy szín padon szonokoltak. Nem tudom mire vélni az egészet, de köpni való vagyok, és meges az enyészet. Az olasz tábornál álltam, zászlószín csak 3-at láttam. Mikor észrevettem köpni, nyelni nem ismertem, hát megint jól leszerepeltem. Ezek után a munkahelyemre be sem mentem. Ha eddig nem hiányoztam, ezután sem kellek. A fizetést, amit kapok, azért felvettem. Álhíreket gyártok, mert ezt eszi a pártom. Álhíreket gyártok, mert ezt eszik hipotizások. Balogh Márkot védelmembe vettem, mivel a bíróság tudomásom szerint felmentette. Kiderült, hogy itt is hazudtam, de nagyot. A pofámon vastag, a bőre bírja nagyon. A Márkit meg ide, baki, ajnál